patakbjain piros lombozás. Túlt fúlt Iruskának gonosz mostohája. Hol maradt? Hol lehet oly soká leállni? Úgy störi magát. Dolgozik eleget, és mégsem kap száraz kenyérnél a gyereket. Most ered, Iruska. Megvan még a nyelvet, hogy elpanaszolt, ha rosszul bánik veled. Iskent, ne akadj meg fönn azon, mit más csinál! Iskent sem volt jobb a deát névásztánál! Rosszor látnak, még szívem szinte arszak. Utolsor szólítem furulján paraszom. Utolsor ölellek. Utolsor csókollak. Örökre elmegyek. Örökre itt vannak. Most a boldogtalan mindent elveszélem. Rábordult szokogó kedvesek eblére. Rábordult, ölelte. De képpel elfogott. Erdő közepén sötét ösvényére leküldte világát a hold sárga fénye. Az időjárása éjfél lehetett már, mikor szemébe tűnt egy pislogó sugár. Ez a világ alig a csárdában nem ég. Bizonyára úgy lesz, hála jó Istennek. Bemegyek, az éjre benne megpihenek. Nekem nem kedves az élet. Hát közétek. Márkik vagytok! Egész bátorsággal lépek. Azért, ha úgy tetszik, hagyjatok életben. Hagyjatok az éjjel itten megpihennem. Ha nem akarjátok ezt, üssetek agyom. Itt várni életemet védeni nem fogok. Megszólalt a sereg harsány trombitája, minden legény talpon termek szózatára, jól
szürkék acélszabjáikat, azután nyergelték gyorsan a lovakat! Örökök nagyhasú vezére rendbeszedte a népét a harcnak jelére. A rendbeszedett nép ugyancsak megállott, mikor megrohanták a magyar huszárok! Szegény török hasát ketté hasította! Mindenek előtt is, mondd meg a nevedet, bátor vitéz, ki álljon megmentettem. Akkor itt a Jancsi a becsületes nevek. Kicsit parasztos, de én nem szégyellem. Én a te nevedet másnak kezdtem.